Burek Özcivit, Fehér Tibor. Neslihan Atagül Doğulu, Mórocz Adrien. Kán Urgáncsólu, Makranci Zalán. További magyar hangok: Szilágyi Csenge, Szabó Emília, Kelemen Kata, Géci Zoltán, Barbinek Péter, Román Judit, Kovács Nóra, Jászberényi Gábor, Dévai Balázs, Csuha Bori, Laurinyec Réka, Kisvirág, Détár Enikő, Bezerédi Zoltán, Kőszegi Ákos. Magyar szöveg Szatmári Bence. Szerkesztő Vince Szabina. Hangmérnök Halas Péter. Vágó Pilipár Éva. Gyártásvezető Végvári Ágnes. Szinkronrendező Nikász Dániel. A szinkront az MTV megbízásából a Direct Dub Studios készítette. Produkciós vezető Bor Gyöngyi. Végtelen szerelem. Második évad, 116. rész. Mi elintézünk még valamit, és ott találkozunk. Rendben van. Miféle dolgotok van Jánnal? Nézz oda, hogy kíváncsiskodik valaki. Engem inkább az üzlet érdekelne. A hely, amit Zehirrel megnéztek, az új üzleteddel kapcsolatos, ugye? Pontosan, ezen dolgozunk. Kemal meg fogja alapítani a saját tanácsadó központját. Hát ez csodálatos hír. Azért annyira nem különleges. Kicsiben szeretném elkezdeni. Kell egy kis pihenés a sok rohanás után. Az alapoktól kezdjük. Szurkolok neked, ifjú úr. Van még valami jó híretek már? Jó érzés megünnepelni a győzelmünket. De Emir még szabadlábon van. És miért zavar ez téged? Sarokba szorítottad őt egy életre. Kezét-lábát összekötötted. Az lehet. De nem tudom, mi mindenre képes most, hogy felfogta, hogy veszített. Biztosan próbálkozni fog. Kapálózni kezd. De én itt leszek. Nem csak te. Mi mindannyian azon leszünk, hogy ne okozzon több galibát. Csináljon, amit akar. Te és Nián egybe fogtok kelni. Téma lezárva. Téma lezárva. Drága felesége. Minden a lehető legnagyobb rendben lesz. Na gyerekek, egészség. Mindenről tájékoztatni foglak téged. Az egyik emberedzel? Ne foglalkozz a részletekkel. Koncentrálj, hogy minden sikerüljön a végjátékunkban. Mielőbbi gyógyulást, Hugicám. Várj csak. Majd elfelejtettem. Vigyázz Zeyneppel. Nála van a 7 évvel ezelőtti akciót felvétele. A bácsikám továbbította Kemalnak, hogy elpusztítsa vele a Kosdzsuoluk hírnevét. És most Zeynep kezében kötött ki. Ha nem tudod irányítani Zeynepet, ő fog rács mögé juttatni téged Kemal helyett. Ó, Istenem!
Mit akarsz tőlem? El sem tudod képzelni, milyen napom volt. Beszéltél Lászlóval, igaz? Tudom, hogy mi a célod. Ne bolygass meg semmit, és maradj mellettem. Maradj távol tőlem. Pontosan hol vagy? Zeynep! A hívott szám pillanatnyilag nem kapcsolható. A részvényeket a vállás után közvetlenül fogom átadni, és onnantól kezdve az igazgatótanács elnöki posztjáról lemondok. Addig nem várhat a kölcsönök kifizetése. Én csak a törvénytelen ügyeket szeretném megelőzni. Szép napot! Azt akarják, hogy ma fizessenek? Igen, ez a határidő. Már megszereztük az aláírását. Nyugodtan aláírhatod a kifizetést. Nem. Ettől még nem fog megmenekülni a társaság. Nem érdekel, Kemal. Megígértem, hogy saját kezemmel pusztítom el a vállalatot. Jó, legyen. Figyelek! Emir úr, be kellene jönni a cégéhez. Miért? A banki kifizetéseket még nem hajtották végre. Kemal. Köszönöm, rendben. Jásárt is üdvözlöm. Szevasz. Szevasz, szevasz. Jönnek a srácok is. Jól van, Ifjú úr! édesem. A biztonsági kérdés megoldva. A fiúk figyelni fogják a házat. Köszönöm, Ayhan. Ugyan már, ez a legkevesebb, amit tehetek. Szót sem érdemel. Semmi baj nem érheti a szerelmedet. Azaz, a szerelmeinket. Nem akarom, hogy bárki észrevegye. Különösen Nihan. Ne viccelj, tudom, mit csinálok, ifjú úr. Kemal, hibát követsz el. Őket is be kell avatnod. Mindenkinek fel kell készülnie egy esetleges vészhelyzetre. Túl nehéz volt megkötni a békét. Nem akarom, hogy bármi is beárnyékolja. Majd én mindent elintézek, amíg ők mélyen alszanak. Gyere ide. Gyere, szívem. Gyere apához. Gyere, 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 gyere. Kis hercegnő. Úgy ám. Végre ott vagy, ahol lenned kell. Apád szerető karjaiban. Oh. Adunk neked ideiglenesen egy szobát, amíg Kemállal összeházasodtok. Most mentél csak férjhez, és már is befogadsz egy egész hadsereget a frissen vett házatokba. Hidd el, Leila szívesen teszi. Ne sértegess engem, drágám. A családomnak mellettem van a helye, és kész. Hát legyen! Utolsó alkalommal mi hármacskán csapunk egy csajos bulit. Egy pillanat, mi az, hogy utolsó alkalommal? Mostantól senki nem fog tudni elválasztani Kemáltól. Bár ez eddig sem volt javallatos, de azt hiszem, hamarosan megkéri a kezemet. És ha egyszer eljön az esküvő napja, Pardon. Elnézést. Majd jövök. Ne. Nekem befellegzett. Kitartás. Kleopátrám! Fényes holtsugara, boldogságom, Jesilcsamom! Itt vagyok. Nem akarom elrontani ezt a csodás napot, de
Mit keres ez a pisztoly a házunkban, Ayhan? Ó, tudod, csak vészhelyzet esetére van. Nem azért ünnepeltünk ma, mert nem lesz több vészhelyzet. De igen, egyenesbe jött minden. Viszont nem árthat, ha egy ilyen pisztolyka elfekszik a sarokban. Ez csak óvintézkedés. Nem akarok óvintézkedéseket. Nincs szükségem semmire, ami a sötét múltra emlékeztet. Értem. Ez a fegyver pedig nálam marad, aztán megszabadulunk tőle. Megértetted? Igen. Értem. Leila nagyon dühös lett. Ayhannak maga mögött kell hagynia ezt az életet. Nem akart ő semmi rosszat. Csak félti a feleségét. Igen, én tudom, de Leila máshogy látja. Ki az? A postás. Kemal Szojderének hoztam idézést az isztambuli családjogi bíróságtól. A húga vagyok, majd én átveszem. Hogyne, tessék. Ide kérek egy aláírást. Köszönöm. Drága bátyuskám, hogy küzdesz a lányodért? Halló, Kemal! Egy nagyon fontos dologról kell beszélnünk. Haza tudnál jönni? Mi történt, Zain? Nyugi, nem történt semmi baj. Épp otthon vagyok, de ha akarod, máshol is találkozhatunk. Hazamegyek, de nagyon sürgős. Nem, dehogy. Maradj, ameddig csak akarsz. Még valami. Jött egy idézés a bíróságtól. Valami családjogi ügyben. Szerintem Denizzel kapcsolatban írnak. Rendben, oda megyek. Mi történt? Érkezett egy idézés a bíróságtól. Igen, nagyon köszönöm, viszont hallásra, majd beszélünk. Június 7-ére kaptunk időpontot. Tudtuk, hogy eljön ez a nap, de ez akkor is örömteli hír. Értesítést kaptam az irodába. DNS-tesztet végeznek Denizzel. Csodás. Ez azt jelenti, amire gondolok? Igen, jó hírek. Viszont Kemal, el kéne menned vérvételre. Hogyne, persze. És utána? Ha a teszt eredménye megjön 7-éig, akár aznap le is zárhatjuk az ügyet. Ez a hír egyszerűen nagyszerű. Gyorsabban ment, mint gondoltuk. Deniz hamarosan Szojdere lesz. Az egész világegyetem segít nekünk, minden fantasztikusan alakul. Itt maradsz egy kicsit, el kell mennem. Történt valami? Nem tudom, csak szeretne beszélni velem. Rendben. És készülj el addig. Majd felveszlek. Elviszel vacsorázni? Mert akkor kiválasztok egy szép ruhát. Házakat akartam nézni. Jó, és mikor jössz? Mi az, hogy mikor? Majd jövök. Jó, de mikor jössz? Mikorra várjalak, Kemal? Majd hívlak. Vigyázz magadra, majd beszélünk. Gonosz vagy! Leila, mikor ígértem neked olyasmit, amit nem tartottam be? Nem bízol bennem? Bízom benned, csak nem akarok fegyvert a házamban. Ne félj, biztonságos helyre teszem. Elzárom úgy, hogy senki ne bukkanhasson rá. Ne aggódj, van rá engedélyem. Téma lezárva. Nem akarok még egyszer fegyvert látni, vagy nagy bajban leszel. Rendben. Szóval lezárult egy időszak. Legalábbis számodra és számomra. Kleopátra korának vége. Megjelent Leila. Készíts Nihár részvényeire átutalási szerződést. Tapsra vártok, vagy mi? Emir úr, a mai nap már nem tudjuk átutalni a pénzt. Ha el akarod veszíteni a munkádat, jó úton haladsz. Értse meg, hogy ez lehetetlen.
Itt mindenki félnótás. Takarodjatok a fenébe. Gyerünk, tűnés! Ki vagytok rúgva? Most, hogy bevette, jöhet a pihenés. Köszönöm szépen. A rossz hír gyorsan terjed. Nagyon sajnálom, Emir úr, de elmaradt a fizetés. Vissza kell vonnunk minden támogatást. Ahogy parancsolja. A Kosgyúlú társaság majd keres egy másik bankot. Ebben azért kételkednék. Tudjuk, hogy egy másik bank felé is tartozása van a társaságuknak. Ki a franc vagy te? Kinek képzeled te Emir magad? úr. Egy Kosgyúlúval beszélsz, te rohadt kis pondrónak. Tűnés innen! Zeynep? Bátyám, Mi az? Jól vagy? jól. Hogy van Deniz és Nihán? Bátyám, nézd, mi jött neked. Remélem nem rossz hírek. Nem, dehogy. Ülj csak le. Apasági tesztet csináltatnak. De ez nagyon jó hír, nem igaz? Ennél sokkal jobb hírem is van. Niháról és rólam. Emirrel megállapodást kötöttem. Tessék? El fog válni Nihántól. Semmit nem tehet, hogy elodázza a válást. Ez most azt jelenti, Azt jelenti, hogy el fog válni Nihántól. Nihán szabad lesz. És feleségül fogom venni. Ezek nagyszerű hírek, Kemal. Igen. Nagyon örülök. Legyetek nagyon boldogok együtt. Köszönöm. Szóval... ezzel sikerült legyőzni Emirt? Megkaptam tőle, amit akartam. Megváltottam Nihán szabadságát. És ez azt jelenti, hogy ezzel most már biztosra vehetitek, hogy Emir sehogy nem tudja megakadályozni, hogy egy család legyetek, ugye? Pontosan. De még óvatosabbnak kell lenned. Értetted? Miért? Azért, mert téged akar majd felhasználni ellenem. Ezzel próbál újra nyeregbe kerülni. Ne mondd ezt. Emir a te ellenséged, és nem az enyém. Zeynep. Kemal. Láttam, hogy mennyi fájdalmat okozott neked és Nihánnak. Ezért eljöttem. De te is tudod. Nem téphetem ki a szívemből az érzéseket. Mert azzal megölném azt, aki lett belőlem. Ne kérdezz. Nem akarok belenézni a szemedbe és hazudni neked. Még mindig szereted őt. Szóval rájöttél, miért vagyok itt. Nem volt olyan bonyolult kitalálni.
Te árultál el engem. Elképzelni sem tudod, mind megyek keresztül. Nem is gondoltam bele, hogy Kemalnak a testvére itt lesz. És a torkomhoz szorítja a pengét. Nem fogadok el semmilyen mentséget a tettedre. Tudod, hogy miért? Mert arra tanítottál, hogy a családnevünk mindennél fontosabb ezen a világon, és hogy soha nem hozhatunk rá szégyent. És te azért, hogy a szánalmas életedet megmentsd, az ellenségünk elé vetetted, amivel elpusztíthat minket. Én is élhettem volna az életemet. Ha a családnevem helyett a saját életemet tartom előtérben, talán képes lettem volna megakadályozni, hogy egy olyan emberré váljak, aki megszállottan keresi a szeretetet. Fiam, az egész eddigi életem a te rögeszméidnek a békjóját viseli. És már nem érdekel semmi más, mint hogy a saját becsületemért harcoljak. Mindenkinek hátat fordítok, aki valaha egy fűszálat is keresztbe tett nekem. Ne mondj ilyesmit, Emir. Kérlek, ne mondj nekem ilyet, amikor itt ülök magányosan. Ne fordíts hátat, Emir. Meg kell tanulnod valamit, apám. Az élete végén mindenki egyedül marad. És a te életed a mai nappal véget ért. Hiába harcolsz ellene. Isten veled. Behozzuk önnek a fotót. Na és mit szerettél volna mondani nekem? Most már nincs jelentősége, felejtsd el. Ez meg mit jelent? Néhán és te elértétek a célotokat. Most már nincs jelentősége. Zeynep, ne beszélj rejtvényekben. Mondd el, mit akartál. Csak annyi. Meg akartam kérdezni, hogy mikor költözzek el innen. Hogy érted? Amikor csak akarsz. Nem. Néhánnal össze fogtok házasodni. Nem maradhatok veletek. Találnom kell magamnak egy helyet, ahol lakhatok. Zeynep, mindenről gondoskodni fogunk. Én nem fogok költözni. De hála Istennek, van elég megtakarításom, hogy gondoskodni tudjak az egész családomról. Új üzletbe kezdek. Csak legyetek türelemmel. Figyelj, sem titeket, sem Nihán, sőt, senkit nem hagyok magára. Ígérem nektek, hogy mindent meg fogok oldani. Próbálj meg derülátó lenni, drágám. Minden rendbe jön, majd meglátod. Mindent helyre fogunk hozni. Mi történt? Egy 8 fős csapat biztosítja a kórház védelmét. Ketté osztva, váltásban dolgoznak. Akkor hívd össze a nappali műszakos osztagot. Senki sem akadályozhatja meg, hogy Asu kijusson onnan aznap este. Egy, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Halló, drágám. Zeynep jól van? Jól, semmi baja, majd személyesen elmesélem. Miért beszélsz ilyen halkan? Most fektetted le Deniszt aludni? Igen, most. Értem. Szóval elrabolhatom az anyukáját. Elrabolhatsz. Figyelj csak, mit szólnál, ha elköltenénk egy ünnepi vacsorát? Nihan. Előbb Zahirrel kell találkoznom, még elintézünk néhány dolgot. Az ünnepi vacsorával várjunk a vállásig, úgy lesz az igazi. A vállásunk után érzed majd megfelelőnek. Pontosan mit is? Mindegy, felejtsd el. Keresgéltem házakat az interneten. Majd megmutatom, hát ha valamelyik tetszik neked. Hol találkozzunk? Nem sokára oda megyek. Nem akarom, hogy egyedül mászkálj. Rendben. Nihan! Emir úr! Az autója itt van? Mindent itt hagyott. Kivéve a családja személyes dolgait. Ez a levél ma jött a bíróságtól. Apasági teszt. Nyissátok ki az összes ablakot. Gyerünk! Rossz volt az időzítésed. Tudtad, hogy milyen dühös lesz. Nem is értem, hogy mit gondoltál. Elég legyen. Menj a dolgodra. Miért? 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 Miért?
Fiam. Miért? Fiam, szedd össze magad. Emir, nézz ide. Emir, nézz ide, kérlek. Miért? Fiam, nézz ide. Emir, nézz rám. Miért? Miért érzem az illatukat? Miért vág az illatuk a húsomba? Miért nem tudok mozogni? Egy illat. Hogy fájhat ennyire? Én most haldoklom? Miért fáj ennyire? Érted, vérzik a szívem, vagy édesanyádért? Mi történik velem? Nem érzek semmit. Nem érzek semmit. Én most haldoklom? Mi ez? Vége van, drágám. Eddig tudtad magad mellett tartani, akik nem tartoznak hozzád. Nem csak 2 embert próbáltál elválasztani egymástól, de egy kisbabát is el akartál venni az édesapjától. Deniz az én kislányom. Deniz apának szólított engem. Nagyon szeret engem, ismer engem, tudja, ki vagyok. Deniz velem akar lenni. Ő egy kisbaba. Egy kisbaba. És nem a tiéd. Ne képzelj bele olyasmit, ami nem történt meg. Egyszer te is kicsi voltál. Téged is elszakítottak édesanyádtól. Hazugságokkal tápláltak téged az anyukád ellen. És te elhitted őket. De most már vége van. Fogadd el, Emir. Nem lehet. Nem lehet. Nem lehet. Ne állj ellen. Nem lehet. Könyörgök. Nem egyszer, de 2-szer veszítettem el Nihant. Denizben ott volt Nihan egy része. De nézd, a bátyám és Nihan közös gyereke. Nem akarok így tovább élni. Nem tudok. Ez ideális ház lesz kettőnknek, bár még ráfér egy kis felújítás. Az ár is megfelelő volt. Neked ez sem tetszett. Hát őszintén nem lelkesedtem fel. Túl közel van a városközponthoz. Végignéztük a félvárost, és te mindenhol találtál valami kivetnivalót. A háznak lelke van, Kemal, lelke van. Szóval azt mondod, az eddigiek lelketlenek voltak? Csak azt mondom, hogy még nem találtuk meg. Belőlem aztán lehet egy romhalmaz is. Nem a külseje számít. Elvégre a lányunkkal együtt családként fogunk beköltözni. Én csak azt akarom, hogy amikor belépünk, a házunk átöleljen minket melegséggel. Ne csináld ezt, Nihan. Sajnálom, de nem tudok olyan házat vásárolni magunknak, amilyenekben eddig éltél. Kemal, ez még viccnek is rossz. Neked legalább van megtakarításod, az én vagyonom összesen 0. A pénztelenség mintapéldája vagyok. De én boldog vagyok így is, komolyan. Csak az érdekel, hogy mi ketten itt vagyunk egymásnak. Ez boldoggá tesz. Megígérem neked. Pontosan olyan házat veszek, amilyenre te vágysz. Én csak is rád vágytam idáig. És megkaptalak téged. Elég, ha a lányunk mellettünk van, más nem számít. Mit akarsz tenni? Mi áll a fejedben? Látni, hogy szenvedsz.
Egyedül maradtam. Szóval képes voltál elfogadni? Ha? Elválsz Nihántól, és tovább haladsz a saját utadon, igaz? Aláírtam a papírokat. A bátyád olyan helyzetbe hozott, hogy nem volt más választásom, mint elválni a nőtől, akit szeretek. Nem fogsz az útjukba állni mostantól. El fogsz válni tőle, igaz? El fogok válni Nihántól. És túl sok mindenem mentünk keresztül, hogy újra megszerezzem őt magamnak. Vége. Mindennek vége, amiben eddig hittem. Olyan helyzetbe kerültem, ahol nem tudom, mi történhet velem. Minden rendben lesz. Minden jobb lesz, mint azt képzeled. Higgy nekem. Hová mész? Most már haza kell mennem. Ne menj. Maradj még velem. Ma azután hívtál fel, hogy beszéltél Asuval? A bátyád mellé álltál, hogy közösen leszámoljatok velem. Szerinted azért jöttem el? Miért jöttél el? Tessék. Ezzel bosszút állhatsz rajtam mindenért, amit tettem. Add oda a bátyádnak, vagy vidd egyenesen a rendőrségre. Soha nem akartam rajtad bosszút állni. Itt vagyok veled. És nem engedem, hogy szenvedj a helyet, hogy Poyráz apja lennél. Semmisítsd meg a felvételt. Nem hagylak magadra. Itt vagyok. Engem választasz a bátyád helyett? A családunkat választom. A közös gyermekünket. Hát a házról nem sikerült megegyeznünk. De eladom az enyémet, és kölcsönt veszek fel. Egyébként is új üzletbe akarok kezdeni. Aztán kitaláljuk, mi lesz. Nekem elég egy kis nasi és egy kardigán. Én is munkába szeretnék állni. Na és mik a terveid? Művészetoktatás. Komolyan mondod? Igen. A mérnök Kemal Sojdere felesége művészettanár Nihan Sezin Sojdere. 2 gyermeke van, az idősebbik Deniz. Tetszik? Imádom az álmaidat. Akkor mire várunk még? Keressünk egy helyet, ahol te is szívesen laksz, és már is nekifoghatsz a gyerekek oktatásának. Azt hiszem, kellene szereznem hozzá papírt és valamiféle engedélyt először. Az semmiség. Ha valamit a fejedbe veszel, meg fogod valósítani. Kemal, az az igazság, hogy még sosem éreztem ilyen jól magam. Folyamatosan bujkál bennem a nevetés. Csak egy dologtól félek. Ha valami balul sül el, örökké sírni fogok. Nem lesz baj, ugye? Nem lesz baj. Semmi mást nem akarok, csak veled boldogan élni. Hogy őszinte legyek, annyira nem is érdekel a házunk. Mármint a szívem elég nagy mind a hármunknak. Deniznek, neked és nekem. Vajon mit csinálhat most Emir? Holnap után el fogok válni tőle. Megkapta az értesítést a DNS vizsgálatról. Ne is gondolj rá. A bíróság után többé nem látod. Nem fogja kockáztatni, hogy elvegyem tőle, amilyen megmaradt. Nem lesz baj.
Most már tényleg mennem kell. Ne add meg magad a haragnak. Akkor mit tegyek? Légy jobb ember. A sötétséget nem váltja fel a fény. Bolyráz majd fényt hoz a sötétségbe. A napunk hamarosan világra jön. Magyar hangok. Fehér Tibor, Mórocz Adrien, Makranci Zalán, Szilágyi Csenge, Szabó Emília, Kelemen Kata, Géci Zoltán, Kovács Nóra, Détár Enikő, Kőszegi Ákos, Dévai Balázs, Barbinek Péter, Román Judit, Makrai Gábor, Laurinyec Réka, Kisvirág, Dögei Éva, Pánics Lilla, Túri Bálint, Mészáros András. Magyar szöveg Szatmári Bence, szerkesztő Vince Szabina, hangmérnök Halas Péter, vágó Pilipár Éva, gyártásvezető Végvári Ágnes, szinkronrendező Nikász Dániel. A szinkront az MTV a megbízásából a Direct Dub Studios készítette. Produkciós vezető Bor Gyöngyi.